fel kell tennünk a kérdést, hogy miért mostoha gyerek a perecesi főútvonal kártyúzás tekintetében. Már a novemberi testületülésen jeleztem, hogy az út rossz állapotban van és kártyúzni kellene, akkor azt hivatalos választ kaptam, hogy a városgazda ütemezi. Majd január elején újra írásban is jeleztem a Miskolci városvezetés felé ezt a problémát, hiszen a december időszakban az útállapota tovább romlott, azonban megint csak az a válasz érkezett, hogy ütemezik a munkákat. Ugyanakkor a várost járva, illetve a helyi médiát is olvasva azt látjuk, hogy a város más városrészeiben már a mellékutcák kátyúzását is végzik, miközben itt egy fő közlekedési útvonalról van szó. Nyilvánvaló, hogy a teljes megoldást az útnak a teljes újraaszfaltozása jelentené. Ezt már az előző városvezetésnél is szorgalmaztam, illetve a múlt évben Szopó Tibor alpolgármester úrral is egyeztettünk ebben a kérdésben. Azonban nyilván ismerve a város jelenlegi anyagi helyzetét, azt gondolom, hogy a kátyúzásnak van realitása, viszont az itt élők joggal várják el azt, hogy ez a kátyúzás megtörténjen, hiszen a jelenlegi állapotában az út rendkívül rossz. Azt gondolom, hogy a város talán egyik legrosszabb minőségű útja azok közül, amelyek fő közlekedési útvonalak, és bizony itt ezt a település részt, ez az egy útvonal köti össze Miskolc többi részével, így az itt élők jogosan várják el a miskolci városvezetéstől, hogy legalább az út kátyúzása megtörténjen, és biztonságosan közlekedhessenek.